Tandori Dezső madár zsoké. Én 55 éves koromra egy félbölcs öreg zsoké lettem, ki kentaurrá nem bomolva, saját akadálylova egyben. S félbölcsőben rengedezve, félszer-fészerben mit akarnék, egy-egy versenyre benevezve, foglalkoztatom Rozinántét. Rákiáltok, WhatsApp? Hé, mi van te? Na de hát neki ennyi sem kell, rég ismer engem, Rozinante. Skócia Jer városában, Burns költőrünk honi táján, szedi a lábát, szedem a lábam, szépen végigmegyünk a pályán. Fenn a fák, cikcak, koronái, hult bikmakjai lenn a fűben, minden olyan valósan királyi, minden olyan valószerűtlen. Körbenézünk, hol a mezőny? Hé, hol vagytok, szélmalom huszárok, Rozinante, mindőtöket legyőzni? Se mezőny nincs, se bokor, árok. Hajrá, az akadálytalamba, itt már a pálya sincs kimérve, fuss, Rozinante, rajta, rajta! Futunk, egy örök körbeérve, várnak ránk a lenyergelőben, főmedvénk megpaskolja hátunk, Spiro is a tarkunkra röppen, ezért érdemes volt kiállunk. Eztán, aztán, ki tudja mi van aztán, Skót Clyde isten folyója partján, harsan a békák kutykurutja, jósol valami nagy eredményt, melyből nékünk már soha részünk, heverészünk fűgyökereknél, nyihorászunk csak, hazaértünk.